utálom őt feleségem, ha lesz. Hát te mennyi, minek jöttél vágyazni, hogy már sem lettek a szemlélek vagy. Idén is megrendezték a Székely Bált Bonyhádon. Ez már csak nem 5 évtizede hagyomány a Völgység fővárosában. Az eseményen két zenekar szórakoztatta a megjelenteket. A bonyhádi Székely körből is sokan kilátogattak. A székely hagyományok a településen mély gyökerekkel rendelkeznek, mondta Pap Tomonkos. Bonyhádon van eleve a szövetség, a Bukonyai Országos Szövetség, és hát a hozzátartozó 41 néhány tagegyesület, köztük a bonyhádi székelykör is, vagy akár a Majosi Székely Hagyományozó Egyesület, amit mondjuk én képviselek, de vagyunk itt néhányan azok közül, de én a bonyhádiba is ott vagyok. És hát a kultúránkat, azt gondolom, azt önök is látják a tévé is, hogy időről időre megéljük különböző rendezvényeken, megemlékezéseken, fesztiválokon, ugye vannak olyan rendezvények évről évre, mindig ugyanabban az időben megvan rendezés, ezeken mindig igyekszünk részt venni, sőt segíteni, esetleg valami műsorral fellépni, tehát a kultúránkat mi így éljük meg. Amit mi hiányolunk, és ezt időről időről szóvá tesszük, hogy mi vagy két helyen van ugye zene, lent is, fönt is, hogy meg kellene egyszer próbálni, hogy egyik helyen legalább népzene legyen. Hát ha az is még egy kicsit bevonzana, hiszen nagyon sok táncos van a környéken, az bizonyára tudja mindenki. Pap Domonkos szerint a fiatalok akkor érdeklődnek a székely kultúra iránt, ha az előttük lévő nemzedékek bevonzák őket ebbe a világba. Itt elsősorban a gyerekek, akiket könnyebb ugye, hiszen ott a szülő, nagyszülő, hogyha viszi, támogatja, a kicsi gyerek megy, mert az a dolga, és hát bele is szeret általában ebbe. Nagyon sok gyerekcsoport van, Majoson is van, például Bonyhádon is van. Inkább a fiatal felnőtt korosztály, ami egy kicsit problémásabb. Tehát ez a 20-tól 30-40 évig, és mint hogyha a fölött meg megint visszatalálnának, vagy már az idejük engedi, vagy már ott a nagyobbak a gyerekek, és azért lehet több idejük erre. Tehát ez egy kicsit ilyen érdekes dolog, hogy ott van egy ilyen fél nemzedéknyi idő, amikor talán akik a legjobban hiányoznak ebből a mozgalomból, vagy ebből a hagyomány megélésből. Lócz Péterné Lengyelből érkezett, szülei Andrásfalván születtek, és onnan menekültek Magyarországra. Ő tavaly vett részt először a Székely Bálon. Elmondása szerint a tavalyi és az idei esemény is nagyszerű hangulatban zajlott. Tavaly is fantasztikus volt. Mindig nagyon jól érezzük magunkat, nagyon jó a zenekar, szép a műsor, tehát önmagában véve azt gondolom, hogy csak jól kell érezni magának az embernek. Azt gondolom, hogy minden nemzetiségnek megvan a maga kultúrája, és ez nagyon jó, hogy vannak ilyen alkalmak, ahol erre lehet kinyilatkoztatni, megmutatni, és használni is, és hát átadni az utókornak, mert hát a fiataloknak fontos, hogy ezt tudják, ismerjék, és hát így lehet tovább vinni a hagyományokat, mert ha azok megszűnnek, akkor olyan, mintha egy nemzetség kihalt volna, azt gondolom. Úgyhogy én is nagyon sokat mesélek az unokáimnak, a szövésről, fonásról, amit a szüleimtől láttam, még én is ültem szőszékbe. De hát sajnos már ez nincs, de az emlékekben ott vannak. A vendégek batyus jelleggel hoztak ételeket és italokat. Mindenki számára jó hangulatban telt az este. Én Erdélyből jöttem, úgyhogy Székelynek hallom magamot, úgyhogy szeressük a Székely Bálot. Gyergyó Szent Miklósról jöttem ki 32 évvel ezelőtt. Úgyhogy a leszármazottságom erdélyi, és onnan jöttünk. Beréti Zsolt úgy fogalmazott, fontos, hogy a bukovinai és Bácskából áttelepített közösség még a mai nap is ilyen rendezvényt tud tartani. Nagyon fontos, hogy egy ilyen közösség, aki Bukovinából meg Bácskából átjött ide, áttelepítették ide a 40-es években, az egy ilyen rendezvényt tud tartani még mindig Magyarországon.
Bonyhádnak szerintem ez az egyik legsikeresebb zenés rendezvénye. Mert ne felejtsék el, hogy Nemesi a király tehet, de Székely csak az Isten. Szerintem mindegyik fontos, tehát az is fontos, hogy most legyen egy összetartás, a másik oldalon pedig természetesen a Székely hagyományok megőrzése, az szerintem egy elengedhetetlen történet. A bonyhádi báli mulatság este 8 órakor kezdődött, és hajnal 4-ig tartott. Ajánljuk rá, de álljuk, de figyelj.